Sziasztok! Újra jelentkezem. Bocsi, hogy ennyi időbe telt, hogy újra egy videóval lepjelek meg titeket, de baszott hideg van. El kell mondanom valamit, és most őszinte leszek, mivel én nem Magyarországon lakom, hanem Szlovákiában, egy kis városban. Mindjárt megmutassuk. Nem tudom látni, de ott van ott a háttérben. És annyit akarok mondani, hogy a utóbbi videóimban hallott vagy kibocsájtott magyar akcentus, vagy a faszomban mondják ezt. Ez nem igaz. Csak azért mondtam azt, vagyis azért beszéltem úgy, hogy nektek is elfogadható legyen a videó, ne csak itt a kis palócos városba. Szóval ennyit akartam mondani, hogy most egy kicsit tele lett a tököm, mert nem volt kedvem mindig azért úgy beszélni, de nem. Ez nem azért mondom úgy, hogy tele van a tököm, hogy most én a magyarokat most lehordom, nem, úgy pisz. Garázs baszik. Én is garázsos vagyok, na mindegy. Én úgy gondoltam, hogy nekem ez nem passzol. Szóval bocsi srácok, hogy ezt kell csinálnom, de hogyha nem tetszik a videó, vagyis az akcentusom, akkor ne tessék nézni, meg mondjuk leszarom, meg fikázhattok amennyivel akartok, 1000-rel is, 100 000-rel, engem nem érdekel, érted? Én ilyen vagyok, hogy leszarom az egész világot. Ennyi. Most haladunk el a gyár mellett. Picsával akartam hozni a kutyát. Kis pitbull, pár hónapos. Tesóm azt mondja, nem viheted ki, mert ő már volt kint, fázott. Anyád mondom, bazd meg. És most itt egyedül ballagok itt a gáton. Egy fasz, érted? Azért kezdtem el videózni. Amúgy meg azért nem volt egy jó ideje videó, mert elkezdtem most úgymond egy kicsit foglalkozni a mixeléssel, és hát elég jó suskát kapok érte. Mit mondjak még? Elég rövid még ez a videó. Az meg mi a fasz mozgott. Hello! Na mindegy, tűzzünk. Hú, de rossz felé megyek, bazd meg. Na mindegy. Lefagy a kezem. Voltok. Mondjatok ma valami témát. Hozzal már fel, baszki. Nem tudok mondani már semmit, érted? De annyira izéltem, hogy mondom, ez de fasz a videó lesz, amúgy nem. Bocsi, a minőségért már ma kezd lejönni, kezd sötét lenni. Szóval nem lesz valami sítagalom. Nézd a folyó, hogy be van a fagyva. Nem tudom, látni fogod. De ott van. Megpróbálok rá közelíteni. Ez szar a minőség, mert most telefonnal veszem, nem kamerával. Amúgy meg tényleg még egyszer köszönöm a Jack seggén való megtekintést. Még hál' Istennek megy fölfelé, de lassacska, de az jó, találom rózsát terem. Meg most nem akarom kibeszélni azt a gyerekét, de ha nektek is lenne ilyen barátotok, mindenre, érted? Mindenre rá tudod szedni. Mindenre. Én is csak úgy belepattant a agyamba, hogy hú, hát akkor csinálj mégis ilyen videót, hogy kíváncsi vagyok, hogy fáj, vagy
akkor kipróbáltok. Mondtam a havérnak, ugye Zolinak, hogy annak is nagy tisztelet, hogy akkor csináljunk egyet, és akkor ő benne volt. Hát akkor elkezdtünk kitalálni izéket, bazdmeg, majdnem elbaszottam, kitalálni kombókat, egy kicsi herbízé, de bocsi, nem akartam. Na mindegy, ilyen kisebb ötleteket létrehozni, és az alapján megcsinálni a videót. Sajnos csak ebben a kettőben volt benne, akartuk ezt folytatni is, meg minden. Csak hát nem voltak hozzá emberek, én meg a barátom Zoli nem akartuk ezt folytatni, mert ugye ember nélkül fasz sem ér az egész. Fasz sem ér az egész, mert mondjuk, hogyha csak ketten csinálnak, akkor lófasz. De amúgy még azon kívül, ami most fent van a csatornámon, azon kívül még van 2 jelenet, amiben engem büntetnek meg, az a cím, hogy büntetés, és akkor így 2 ilyen kurva vékony bottal, így nagyon elkezdtek ütögetni, de ugye nem volt rajtam póló, az még nyáron volt. És hát ezt ne próbáljatok ki, mert az annyira csíp, hallott, hogy összefosod magad minden. Fú, még a szőr is feláll a farkadon, ha van. Na mindegy. Lassan megyek vissza. Azért hideg van. Na most széllel szembe fogunk menni egy ideig. Szóval ha nem hallotok semmit, akkor bocsász. Nem én voltam, az időjárás. Fuck. Ott a távolba valaki lerobbant az autóval. Mami! Fú, hallod? Hazamegyek. Mennyire jó gyerünk a hottal. Majdnem káromkodtam szlovákul, na mindegy. Mit mondjak még, milyen őszinteségét? Nem akarok olyan nagyon lenni. Na most tényleg hátrafele megyünk. Nézd meg. Bazd meg. Fucking shit! Hát lehet ekkora parasz, mint... A csontomig átmegy, ez a szar hideg. Fuck you. Na jó, én azt hiszem, a bejáratba majd még pár mondatot szólok. Vagy nem tudom, vagy folytatom, mert hogyha egyedül fogok menni vissza, akkor az most lesz. Nem lesz kihez beszélnem. Jól van, voltunk kezet, már lefagy. Miért nem öltöztem fel rendesen? Mondjátok meg, népetjük! Ja. Amúgy ezt rég meg akartam valakinek mondani, hogy mindenki írogat Bartos videói alá olyanokat, hogy ő beteg, még minden. Mondjuk egy kicsit én is ezzel vagyok, hogy azért nincs ott valami rendben. De hát azért bírom az arcot, mert tényleg olyanokat csinál baszki, hogy szinte lehetetlen. Megeszi a pólót, megeszi meg minden Isten, nem tudom miért. Azért nagy tisztelet. Béke neki. De hát azért ez se valami norma. És képzeld el, bazd meg, ilyenekkel annyi izéket tudsz meg szerezni, bazd meg nézettségeket, de közben te is megnézed, de olyat csinál, hogy most lehet, hogy te izés vagy, immunis az ilyen izékre, hogy most kihányom magam, mert ő ilyen undorító, de közben olyat csinál, az meg, hogy még neked is előjön a hányhatnék. Öcsém, érted? Én is ahhoz tartozok, hogy nagyon-nagyon sok kell ahhoz, hogy hánjak, de amikor megnézem őtet, fúj, hallod, ugrani van kedvem a 8. emeletről, de mindegy, nem akarom most őt leoldani, de nem kellene azért ilyenekkel
foglalkozni csak azért, hogy most nagy megtekintés van. Mert most az jó, hogy most nagy megtekintés van, most ha nagy megtekintés lesz nekem is, akkor beugorjak a ipolyba, nem mi fasz. Hú, ez nem normális, amit ő csinál. Na mindegy, látom már kezd sötét lenni, szóval sziasztok! Köszi, hogy megnéztétek ezt a videót, és a többit is. Ja? És ha szeretnétek kérdez-felelek videót, akkor írjatok kommentet. Facebookon a nevem Nikolasz Grekács. Nyugodtan írhattok, akármilyen ötleteket létrehozok. Például, ha most azt akarjátok, hogy legyen kérdés-felelek, akkor lesz kérdés-felelek. Ha azt akarjátok, hogy legyen nem tudom mi, akkor lesz nem tudom mi. És ha azt akarjátok, hogy nem tudom mi, akkor megint azt lesz, hogy nem tudom mi. Na jó, remélem be fog indulni a csatorna, és lesz valami itt. Na jó van, mentem. Sziasztok! Baszki,